fent vannak az áprilisi szabadidőpontok az ingyenes konzultációhoz. Élhettek ezzel a lehetőséggel akkor is, hogyha konkrétan az én segítségemet szeretnék kérni valaki, az általam használt eszköztár az, ami felkelti az érdeklődését, mert szívesen dolgozna magán egy kreativitását stimuláló módszerrel, aktív cselekvő módon, ami így érzelmileg és gondolatilag is egyaránt megmozgat. Ez az erősség ennek a módszernek, ez az, ami garantálja azt, hogy elmozdulj onnan, ahol éppen vagy. De természetesen nem csak ebben az esetben élhettek az ingyenes lehetőséggel, hanem akkor is, hogyha össze vagy zavarodva, és látsz tisztán, hogy miben vagy, akkor biztos vagyok benne, hogy ez az ingyenes konzultáció segítség lesz neked a tisztánlátásban, mert olyan kérdéseket kapsz, amik segítik ezt a folyamatot. Muszáj olyan technikákhoz folyamodni, amivel róla leveszed a figyelmed, és áthelyezed azt saját magadra,